Ugye vagyok, és itt lennek egy Minecraftos videóval. Igen, az előző videót nem tudtam felrakni, mert 15 percnél, 15 perceset nem rakhatok fel, úgyhogy ja. Nem tudom, hogy csalásnak számít a bónusz chat. Szerintem nem. Na, most... Nem tudom, most este van, és így jó, este veszem fel, persze, de majdnem mindegyiket este veszem fel. Úgyhogy ja, persze egy másodpercet be szokott tölteni amikor és úgy játszok, hogy jó, ugye nekem mújtottak a Minecrafton, úgyhogy van benne székla. Mi? Ja, bocs. Na. Kicsit fáradt vagyok. Szóval... mondjuk. Nem tudom. De igen, a térképet persze. Játék kívül, amikor játszottam egy másik világon, így el szoktam gondolkozni, hogy így, vagy el szoktam gondolkozni, volt egy ilyen rohadt nagy belső, így fel kellett menni, és ott egy ilyen rohadt nagy ilyen lap volt, mondom kiegyenesítek, azt utána meg azt fejlesztve ilyen szellem a skinem, hát így miért ne. Ugye, nekem úgy adták, mint mondtam, és raktak be nekem ilyen skint, ilyeneket, aztán van olyan fejetlen is, de akarok ezt mutatni, nem tudom, hol van, Assassin's Creed, nem azt akartam mutatni, hogy fú, nem tudom már hol van, fú, nem tudom hol van, itt van, hogy ez ilyen gázszerűség, aztán igen, majd meg akarom mutatni, vagy akarok csinálni ilyen tutoriált, jó kis bénázások lesznek benne, azt mit csináljak? Ha egyszerűen béna vagyok, akkor béna vagyok. Nem tudok mit csinálni. Jó. Még bárány kéne. Tök. Ami nem ugyanaz, hanem ez. Ez nem is kell csak kettő, nem szeretem. Azt nem ezt így. Nagyon zavaró. Engem nagyon szokott zavarni. De a gépen is úgy csinálták, hogy ilyen nincs, hogy ne teljesen lássál benne, hanem ilyen kivágott potato. Jó, már most valamilyen közben kéne elvenni. Potato. Vannak zombányok, vagy zombi, vagy egy vagy pár, nem tudom, hány van, azt sem tudom, hogy hol van. Tehát így, ja. Előző videót ugye elkezdtem bla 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 csinálni, aztán így kiérte nekem, hogy de jó! Ez 15 percen ezért nem csinálhatok videót, mert mondjuk én telefonról teszem fel, tehát így nem gépről, mert én ilyen köcsög vagyok. Tehát én nem szoktam így felrakni videót ott.
de jó, nem tűz. Akkor itt volt egy bajom. Nekem csak egy kíváncsiságom volt. Ugyanilyen volt az előző is, és ott volt vas. Ez megölte. Nem kihalt sem. Hol hallom a zombit? Felfalta. Miért nincsenek ajtók? Nekem ez nagyon, de nagyon fura. Hát én nem is volt itt történet. De tűz, de hol vannak a falusiak? Nem értem. Hogy itt mi történt? Jó, de azért nem mindegy. Jó, hát most akkor amúgy ki lehet csütni, úgyhogy nagyon üres tett a rohadt a nye á d. Na mindegy, akkor ide költözök, jó? Szerintem ennyi világon a videó. Még megittem a házat, azon nem kell foglalkozni azzal a faluval. De így, oké, meg minden, de elnézem, hogy 7 percet, akkor még 11-12-ig elmegyek, aztán jó. Úgy nem, van baltam, tehát így okéska. Először is csinálok egy crafting table, és utána építhetjük. Egy kicsit 1, 2, 3, 4, és akkor azt ott betemettem, itt mennyi, 4, 6, és akkor ide szépen megcsináljuk a kis házunkat. De szerintem el is fogok venni a következő részben bányát, de mondjuk az még egy kicsit odébb van. Visszaugrok a 2, mondjad már mi az, 2 sütőért, és akkor, ja, ennyi. Nem tudom, mi történt, még továbbra is, de én ide nem fogok költözni. Kerüljön is falusinak, idegesít. De találom kidegelem. Na, én gondolom. Azt a... Ott egy birka, harmadik birkasot csinálni. Nem bírok futni, várjatok. Na, veszem ezt a rohadt húsikát, hol tartunk, mennyi perc? 9, akkor még jól el vagyunk. Oké, közben este eddig, tehát így oké, meg minden, csak és már még nem bírok futni, akkor megszek egy potétót. Jó, meg egy répát
és akkor oda tudok futni, és akkor ennyi. De mi? Na, ne. Halljátok, ugye ettem egy répát most, és így oké, így eltűnik a másik is. Nem itt kéne lenni a bejáratnak, úgyhogy jó. Úgyhogy jó. Még elég nem lesz az a ház, így nem lesz túl nagy, tehát én most nem arról beszélek, csak nem lesz nagy, majd. Kell még egy kis kikefa, ez a szép tó, eszem a szép tó. Még holnap iskola van, hát mondjuk én nem biztos, hogy megyek holnap, legalább videót tudok venni. Azért nem megyek, mert holnap ugye, vagy ma esett ónos eső, és én úgy eláztam, hogy szerintem beteg lesz. A szívrohamot hozta rám! Halljátok! Na mindegy. Na, ugye az ágyat megcsinálom, és akkor még így befejezem ezt a kis könyvet, és akkor itt lesz a bejárat. Hát lefekszek, nem tudok még, akkor megcsinálom az ajtót, a kettős asztalt, akkor így. Én nem tudom, hogy miért ajtó, de akkor is. Na, aludjunk. Hát és szerintem lassan ennyi lett volna ez a videónak. Hát igen, lassan végig. A 9 fát még elhasználom. Tehát ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, én Virgyo voltam. Sziasztok!